2011 legelső napján Petike megkapja a legelső túrorudiát. Nézzük, milyen hatást vált ki belőle. Jóha. Túrorudi finom, Petike. Jobbra számítottam. Na, nem ízlik. Told be az egészet. Úgy. Hát azért biztos ízlik egy kicsit. Ízlik, cica? Kérsz még? No, hát az hamar lement. Ízlik ez neki. Csokit is talán most kap először. Igaz? Ez az újévi ünnepi uzsonna. Ünnepi Ebből uzsonna. nem csinálunk rendszert, de most kivételesen. Már megérdemlett, Petike. Igen. Nem? De finom ez a túrórudi. Ó, de finom ez a túrórudi. Igaz? Peti papa. Mondja szépen, túrórudi. Mondja gyorsabban, anyu. Jó, hol vannak? Nem tudom olyan gyorsan adni. Na, fincsi a Rudi? Zavar a kamcsi? Kamcsi. Na jó van, Petike. További jó étvágyat kívánunk 2011 első napján. Igaz, anyu? Igen.